Os judeus Jacobin. Falou o padre Heitor Joaquim Arraes no seu relatório crítico sobre superstições, Coimbra, 1723, da viagem que realizou a Galícia poucos anos antes da data de aparição do livro citado para conhecer em pessoa a um judeu pontevedrés chamado Jacobin sobre o que escoitara sempre de lábios de gente aparentemente responsável e digna de credo que nascera e vivira nos tempos de Cristo. Páter Heitor Joaquim Arraes az 1723-ban Coimbrában megjelent Kritikai vizsgálódások a hiedelmekről című művében említést tesz a könyv megjelenése előtt néhány évvel Galíciában tett utazásáról, melynek során személyesen akart megismerkedni egy pontevedrai zsidó emberrel, bizonyos Jákobbal, akiről meglehetősen megbízható és szavahihető emberek szájából azt hallotta, hogy Krisztus idejében született és élt. Chegou o sábio vieito portugués a Pontevedra nos días amargos do despiadado ataque dos ingleses do brigadier Ormond, coa cidade aínda medio destripada e a xente acontecida polo feroz comportamento daqueles salvaxes estranxeiros. Preguntando, chegou o grande dos alfaiates o onde vivía o xudeu referido e ali mesmo deu, sentado nun pequeno banco de madeira á porta da casa, co cobizado home que buscou. Descabalgou entón para chegarse a él e ver de iniciar conversa, pero pese a arte e a paciencia con que procedeu, non conseguiu facer e abrir a boca para nada. A bölcs portugál bencés az Ormond brigadéros vezette angolok kegyetlen támadása gyászos napjaiban érkezett Pontevedra, félig már kifosztott városába. A nép még nem tért magához, az ádáz idegenek embertelen bánásmódja okozta bénultságból. Rövid kérdezősködés után megérkezett a Szabók utcájába, ahol a szóban forgó zsidó ember lakott, és mindjárt ott is találta a háza előtt, amint egy sámlin üldögélt. Leszállt akkor a nyerekből, hogy közelebb menjen hozzá és beszélgetést kezdeményezzen, de bármi ravaszul és bármekkora türelemmel is próbálkozott, mégsem sikerült szóra bírnia. Voltou o padre portugués para o converto e decidiu confiar o seu propósito e o amargo do seu fracaso a un irmán. Respondeu-lhe este que coñecía ben a Jacobin e que podía estar seguro de que non conseguiría arrincarlle unha súa palabra, pois sabía xa tempo que andaba escarmentado. En París queimaron en 1314 e aínda que non morreu, saiu todo chamuscadiño do percance e con tantas dores que por primeira vez na súa vida buscou logo a posible morte tirándose ao río. En Pontevedra tivo problemas cos frades de Santo Domingo que o investigaron e lle quixeron facer confesar que era un tramposo e un mentirán, de resultas do caso saiu medio coso dunha perna. Visszatért tehát a portugál papa kolostorba, és elhatározta, hogy az egyik szerzetes testvérnek elbeszéli szándékát, és a kudarc okozta bánatát. Amaz pedig elmondta, hogy jól ismeri Jákobot, és bizony biztosra veheti, hogy egy árva szót sem tud kihúzni belőle, hisz régóta sújtja büntetés. Párizsban 1314-ben mágiára küldték, és bár életben maradt, egészen megpörkölődött, és olyan fájdalmai voltak, hogy életében először keresvén a reménytelen halált, a folyóba akarta ölni magát. Pontevedrában bajjakat dominikánus szerzetesekkel, akik vallatták, és azt akarták ismerje be, hazug és csaló, aminek a következtében azután fél lábára megsántult. Buenos días. Buenos días. Eu son Ágota Chipas, da Universidade ETA. Eu son Marc Amen, da No Universidade. acabamos o conto porque es muy longo, pero si quieren pueden leer o original en este libro. Fue traducido por Szerényi Zsolt en este libro, no año 2004. ¿Para la escogemos este conto? Porque también existe una edición en húngaro, como se avisó a mi colega. Lo de cegoñas, una parte emblemática de las universidades. Saludos desde Hungría.